Hát megmondom őszintén, hogy nagyon vártuk már az új szerelésnek a megérkezését. Nyilván részletekben megkaptuk már az edzőszerelést, de hát nyilván a legfontosabb egy futballistának, hogy a mez. És ez megmondom őszintén, hogy nekem nagyon fontos. Én már a fiatalokban nagyon sokszor mondtam, hogy a mérkőzés már majdnem szinte a játékos kijáróba eldől. Most azért meg vagyunk, abszolút a szín összeállítástól kezdve minden rendben van, és persze az Adriánnal itt most hülyeskedtünk, hogy hétvégén biztos, hogy nyerni fogunk. Ezt aláírom, hogy nyerni fogunk. Nem csak azért, mert én a pályán leszek 90 percet, hanem azért is, mert most úgy érzem, minden klappol. Persze ez nagyon fontos, hogy nem csak a szerelést kell kivinni a pályára, hanem a saját karakterünket is. És hogyha mi ezt tudjuk hozni, a saját részünket, akkor én úgy gondolom, hogy az eredményesség az biztos, hogy meg lesz, mert most már a szerelésre se tudjuk fogni.